Igen, a csali az megvan. Először csak egy sima töltet. Igen. Mondjad közben. Simán megtöltjük, jó erősen megnyomjuk. Aztán egy kicsi kaja belerakjuk a csalit. Megaromázzuk. Csak ennyit szoktál? Hát igen, nem szoktam többet. Picit, nagyon bele picit. Ezt is jól megnyomjuk. És még rá aroma. Még egy kis extra a tetejére. Lehúzza a halat a fenékre. Aha, ez a trükk? Ez a trükk. Az én trükköm. Na, ez jól hangzik. Nekem bevált. És akkor mi a táv, amit dobunk? Ez 90 méter. 90 méter. Hadd szóljon a 90